Jagakentu Bhagavante Tranjaparamentarithaya Pekitu Chondende Mashirochi Paruto Chimbe Nimbu Pambu Chinko. Sok szeretettel köszöntünk ismét mindenkit, aki úgy gondolta és úgy érezte, hogy a általam megosztott információt egy kicsit mélyebben képes és hajlandó befogadni. Újból itt vagyunk, most talán jobban láttok minket. Vica itt ül a bal oldalamon, és sok szeretettel köszöntjük Miklóst, aki régi csapattag, bár eddig még nem jelent meg itt a köreinkbe, úgyhogy láttátok volna. Miki nagyon-nagyon régi jó barátom, és nagyon régi tanítványom is. Nagyon-nagyon sok hosszú, több órás beszélgetések szoktak kialakulni, amikor mi leülünk. Ő nagyon jól tud kérdezni, én meg igyekszem jól válaszolni, ami sokszor megdolgoztatja az én agytekervényeimet is, de a szándékunk folyamatosan egy dolog körül forog, hogy minden lény javára gyötörjük a gondolatainkat, és osztjuk meg azokat a felfedezésre váró titkos információkat, amik hétköznapokban felületes életvitellel igazából nem nagyon lehet ezeknek a dolgoknak a mélyére hatolni, és sokszor akadunk el, és nagyon sokszor csak az is vagy az és kérdőjellel tovább tudjuk egymást döccinteni, és most is egy ilyen, úgy beszéltük meg, hogy lesz egy konkrét témakör, ami köré fonjuk a gondolatainkat. Igazából eléggé absztraktba helyeztük magunkat, tehát ez azt jelenti, hogy teljes mértékben ráhangolódunk a téridő impulzusára, és meglátjuk azt, hogy mi kerekedik ki ebből a beszélgetésből. Az én mai elgondolásom, folytatva az előző két előadást, ugye, ahol az elméről, a tiszta tudatról és arról beszéltem, hogy az elme micsoda, hogyan veszi, milyen pillanatban veszi birtokba a tudatunkat. Beszéltem ugye az első sérelemről, mi indul be ott, hogyan alakul ki ennek hatására a szubjektív látásunk, hogyan indul be egy olyan manipulatív gondolkodásmód, amire a hétköznapokban nem is gondolunk, hogy gyakorlatilag a tiszta tudatú énünk az ugyanazon vagyis a tiszta tudatú énünket szinte ugyanazzal a hanggal fertőzi meg az elme, és aztán mire felnőtt korunkig elérünk, gyakorlatilag nem tudjuk megkülönböztetni, hogy mi a tiszta tudatú énünk, és mi az információs rendszer, suttogás, kísértés, megtévesztés, stb. Amit maga az elme hoz létre. És akkor ehhez hozzáteszem, hogy az egós elme, mert az elme nagyon-nagyon előszeretettel használja az egót, az egyes szám első személynek az egóját, és azt forgatja ki gyakorlatilag, és az embert leválasztja arról a kollektív tudatúságról, amiben mellérendelő nézőpontban tudnánk segíteni egymást, és erre az egós elme
játékra épül rá gyakorlatilag az az önző, karrierista nézőpont és életvitel, amiben az ember egy idő után egyedül találja magát, és egyszerűen azt hiszi, hogy az a tiszta és az a igazi út, amit ő az akaratával végrehajt, és akkor ebben a témakörben egy kicsit jobban szeretnénk elmélyedni. Egy nagyon-nagyon különös nézőpontból fogjuk megközelíteni az itt létünket, annak a játékait, annak az energetikai folyamatát, és egy egészen különleges új látásmódot és logikai rendszert szeretnék elmondani, amivel a hétköznapokban sokkal jobban megérti az ember saját magát, a környezetét, és ugye most nagyon felkapott ez a történet, hogy a párkapcsolat működés, nagyon felkapott témakör a gyermekvállalás, a gyereknevelés és az akörüli nehézségek, gondok mértéke és hogyanisága, és hát ebbe próbálok én most aránylag egyszerűen fogalmazva, nem túl megterhelően, egyszerűen fogalmazva egy kis segítséget adni. Nekem nagyon sok tanítványom van, évek óta, külföldön is tanítottam, itt Magyarországon is tanítok, nem foglalkozok egyébként sok tanítvánnyal, mert minden egyes tanítványomat megtisztelem a teljes figyelmem odaadásával. Azt, hogy ketten, hárman leülünk beszélgetni, az mindig akkor jön létre, amikor úgymond nagyon egy húron pendülünk, és már van előkészítése és előtanulmánya, személyes élettapasztalatok, és ezeknek a egyeztetése, kiértékelése után gyakorlatilag könnyebb kommunikálni azokról a dolgokról, amik a hétköznapban az embert nyomják. Könnyebben beszélünk arról, hogy hogyan tudjuk az egós elmét lebuktatni, milyen játszmarendszerek vannak, és még azt is bevállaljuk, hogy mit nem vettünk észre, hogy vagyunk bizonyos értelemben csőbe húzva, de ezt mi tudjuk, hogy ez benne van úgymond a megírt sorsfeladatunkba, mint tanulmány, amiket szépen lépésről lépésre fel lehet ismerni. Ehhez ugye az első két részben elmondtam, hogy magenergiára van szükség, utaltam rá, hogy ezt tőlem meg lehet tanulni, hogy hogyan lehet a magenergiánkat visszanyerni. Ez nem egy olyan műfaj, hogy kiülök a hegytetőre és ordibálok, hogy jöjjön vissza hozzám az összes magenergiám. Ennek konkrét szabályhoz kötött technikai felépítése van, ennek fokozatai vannak, és nagyon nem mindegy, hogy a visszagyűjtött energiákat hogyan értjük, és hogyan változtatja az életünket minden pillanatban a saját magenergiánk. No, hát a mai napnak, hogy belekezdjünk a fő vonalba, egyáltalán a foganásunktól kell, hogy induljunk. Lehetne sokkal korábbról is indulni, de most ahhoz, hogy röviden és tömören mindenki személyesen, érintetten információkat kapjon, magával kapcsolatban, környezetével kapcsolatban most itt a foganásunk időszakától indulunk. Olyan információk lesznek, amik a hétköznapokban, spirituális szinteken nincsen emlegetve, emiatt nagyon sokan nem is értik, vagy érteni vélik
azt, hogy miért vannak itt, hogy vannak itt, elképesztő vadhajtások is létrejöttek, de itt most egy kicsit beszűkítjük és rövidítjük, rövidre zárjuk, és abszolút megértés szándékával minden lény javára tesszük ezt az információt elétek. A továbbiakban pedig lehet keresni minket, nagyon szívesen segítünk a hétköznapi gondokba is. Sokkal egyszerűbb megoldások vannak a hétköznapokban, az ember tudja, hogy hogy működik az elme, hogy működik az ego, az egós elme, hogy működnek az energiák, és hogy kell az önismeretet konkrétan gyakorolni, és azon keresztül az önismeret, és nem a hamis önkép, hanem a tiszta, tudatú énnek a felismerésével haladni ezen az úton, ebben az életben. No. Én annak nagyon örülök egyébként, én is üdvözlök mindenkit, meg elképesztő, hogy itt Miki milyen világításokat, meg kamerafelvételeket csinált, és én azért tényleg nagyon hálás vagyok így az amatőr felvételeink után. De hogy pont a harmadik adásnál vagyunk, pont tegnap előtt volt Újhold, pont tegnap előtt raktam fel egy képet én is arról a háromszögről, amit az égen láttam, hogy a Gabi említette már ugye az aranyhalat, hogy a három kívánság, a test, a lélek és a szellem harmóniája. És most itt vagyunk a harmadik adásnál, és hárman vagyunk ebben az adásban, egy férfi minőséggel kiegészülve. Tehát, hogy azért szerintem ez itt volt Ári, amit most történik jelen pillanatban, hogy oldjam egy kicsit így a komolyságát a dolognak, de én nagyon örülök, hogy itt vagy, Mikim, és köszönöm, Gabi, hogy megint itt lehetünk az otthonodban, és ezekről a dolgokról beszélgethetünk, mert elképesztő fontosak most ebben az adott jelen pillanatban ezek a dolgok. És nekem lenne is egy kérdésem, hogyha megengeded, ugyanis ma Gabi már ugye az előző adásban beszélt arról, hogy az első sérelemnél hogy vesztjük el a bölcselőnket, hogy történik meg velünk az első traumánk, és pont ma beszéltél nekem a puha pókhálóról, és annak az energiasüllyedéséről, és az előző videóhoz kapcsolva, hogy az elme hogy is lép bele a testünkbe, a tudatunkba, az energiahálózatunkba, az auránkba, bármibe. Én szeretném, hogy ezt így, ha már így a legelején akarjuk kezelni, ez nem a fogantatás ugye, hanem, bár ez lehet a fogantatás pillanatában is megtörténhet ez az időpillanat. De hogy ezt ki tudnád fejteni, kérlek, amit mondtál ma nekem, ezt a puha pókhálót, hogy mi is az valójában, és hogy ennek a fizikailag mérhető frekvenciája hogyan csökken, és nem értik az orvosok, hogy hogyan, úgyhogy létszik, mert szerintem ezt még te sem biztos, hogy hallottad. És ez egy nagyon érdekes ilyen tény meg felvetés, hogy, igen. hogy ez így. Igen. Mielőtt még belemennénk az elme finom, puha, pókháló ízletes szöveteibe, én is köszöntöm a kedves nézőket, és most egy jobbfajta kamerát próbáltunk ki, ezért én időnként majd így ki fogok szaladni a képből, de csak azért, hogy leellenőrizzem, hogy működik-e a rendszer. Egyelőre most kicsit távolabb van a szög, de kísérletezünk. Én felajánlottam Gabinak, hogy leszek operatőr és mozgok, így rendesen, filmesen, közeli, távoli minden, de most ragaszkodott hozzá, hogy mindenképp üljek itt, úgyhogy ezért ülök itt. No, tehát induljunk onnan, hogy ugye hivatalosan a foganásunk pillanata valamikor megtörténik, mindenki azt gondolja, hogy jól megtervezi az életét, és majd akkor lesz család, majd akkor születik a gyerek, amikor ők megtervezték. Na hát ez nem így van. A gyermek akkor fogan, és akkor születik meg, amikor egy másik dimenziós síkról egy közös megegyezés alapján az anya vagy a szülőpár megfelelő befogadó képességre jut, ezek tudatalatti információs rendszerek,
és mindenki abban a pillanatban születik, abban a pillanatban fogan, amikor úgymond az ő élet programjának megfelelő energetikai rendszer ott van abban a pillanatban. Na, de ez még eddig, tehát ez az információ, akár közhelyesnek is mondhatnánk, mert ki nem tudja ezt, jó, sokan nem tudják, de maradjunk annyiban, hogy tehát az életünk elkezdődik valamikor és valahol, egyébként csodálatos energetikai minőségekben, az ősi kultúrákban egyébként, amihez nagyon vissza kellene térni ennek a civilizációnak, hogy úgy gondolkodtak, és vannak még területek, ahogy úgy gondolkodnak és élnek a mai nap hitük szerint, hogy a gyermek, aki megszületik, az egy szent és bölcs minőség, mert ő most jött el úgymond a Teremtő Isten Anyától, nagyon fontos, a Teremtő Isten Anyától, és hála és tisztelet azért vezér, mert hogy a szülőpárt választotta ő szülőknek. A szülők úgy viszonyulnak a gyermekhez, hogy egy isteni minőség megajándékozza őket azzal a bizalommal, hogy őket választotta a szülőpártnak. Az, hogyha egy kultúrában így viszonyulnak egy elképesztő teremtés folyamathoz, egy Isten ember jön a földre, akkor, és Isten emberek vagyunk, akkor oda-vissza egy elképesztő tisztelet övez mindenkit. Ez hiányzik, ez kopott ki a világból, és ehhez kellene egyébként visszatérni. Ez a legmagasabb szaturnikus gyémánti bölcsesség. Mindig hangoztatják, hogy mert a bölcs Szaturnusz az csak a maradandót engedi, és ő a kapuőrzője, és csak azt támogatja, ami a maradandó. Na hát nagyon sokan nem tudják, hogy mik azok az értékek, amik igazából a Szaturnusz gyémántját képviselik, és például ez a nézőpont is a szatanai, szaturnuszi minőségnek a bölcseletéhez tartozik. Hogy így lássa az ember önmagát, és így lássa úgymond a gyermekeit és a felmenőket, lemenőket, az élet indáját, ahonnan jöttünk, és amerre tartunk. Sajnos ki kell mondani, hogy ez a világ, ez egy démoni világ, és ezt úgy kerülgetik, mint a macska a forrókását, és nem egyszerűen, pontosan az elme nem engedi látni, és kimondani azt, hogy ez így működik. Tehát itt a pókolban, ami maga az elme, ide tudatosan vállaltuk a tudatvesztett állapotot, mert mindent végig kell tapasztalnunk, mindent el kellett követni, mindenből ki kellett ébredni. Ahogy az előző előadásokban elmondtam, hogy ragadozó világkorszakot éltük, most van egy óriási kiértékelés, és gyakorlatilag az, aki ráébred az élet legmagasabb szintű bölcsességére, amit az előbb elmondtam, az tud igazából, ahogy mondják közhelyesen már számomra, emelkedni és átmenni az új földre. Enélkül a nézőpont nélkül esélytelen, hogy valaki tovább tudjon úgymond morálisan, etikailag, erkölcsi alapok nélkül lépni. Ez egy nagyon nehéz témakör, lehet ezen dolgozni, ja, mert hogy a világ ilyen, meg alkalmazkodni kell hozzá, és nem. Hosszú évszázadok, évezredek alatt süllyedt az emberi tudat, léttudat egy nagyon magas szintről erre az anyagtudatú síkra, ahol tapossák egymást, gyilkolásszák egymást, és eszükbe se jut az embereknek, ez az egyik legnagyobb
vétség, ami aztán a karmikus gyötrelmeket létrehozza, az istentelenség, a helytelen istenkép kialakítása is az, hogy életellenes cselekedetek. Arról már nem is nagyon akarok beszélni, hogy a legnagyobb karmikus gyötrelem, amit az ember elérhet, az konkrétan gyilkolászásból és a másik istenembernek a vérének a kiontásából indult el. Na, ez most egy kicsit ilyen moralizálásnak és etikai és erkölcsi, hogy is mondjam, tanításnak tűnik, de ezekről beszélni kell. A ragadozó világkorszaknak vége van, mielőtt elmegy, és jön egy új korszak, a démon meg kell, hogy mutassa magát, a külső világban látjuk is ennek a mesterkedését, sőt a hétköznapokban is érzékeljük, közvetlen környezetben rengeteg ember, aki csak úgy néz ki, mint ember, ember alatti minőségeket képviselve, gátlástalanul gyötri a saját gyerekeit, a párját, a környezetét, és gyakorlatilag ő maga menekülnek ki a legjobban ebből a káoszból, és ezekből úgymond ahhoz, hogy magához térjen valaki, ahhoz le kell ülni, meg kell csömörleni attól a mocsogtól, ami gyakorlatilag zúdul szinte mindenhonnan az emberre, el kell csendesedni, kérni kell a legmagasabb erőket, hogy hadd tudjunk kapcsolódni ahhoz az energiamezőhöz, amihez nekünk vissza kéne térni. Apokrifekben ott van egy fantasztikus történet, a gyöngyhimnusz. A gyöngyhimnusz út vezetője gyakorlatilag elmondja azt a valódi spirituális alászállásunkat, és aztán a kiébredésünket, hogy hogyan lehet, milyen lelki, tudati és fizikai cselekedetekkel visszaébredni a tiszta tudatú istenemberi méltóságunkba. És ez most egy kicsit nagy körmondatnak tűnik, mi ezen dolgozunk, hál' Istennek egyre több olyan útkereső van, akik recsegve ropogva, de megpróbálnak kiszállni abból a mátrixból, ami nem a tiszta tudatú embernek a világa. És akkor most visszakanyarodok a foganásunk pillanatához, és ugye a hétköznapokban azt gondoljuk, hogy 9 hónap az a magzati idő, amiben édesanyánkban fejlődünk, és hogy az egy igazából elégséges dolog, hogy a magzat éretté váljon, de ez valamikor nem így működött, hanem 12 hónapos volt a magzati fejlődési idő, és mostanra hosszú lenne azt elmondani, hogy miért így alakult, hogy lerövidült ez az idő. Most maradjunk annyiban, hogy az embernek a legnagyobb próbatételei abból indulnak és ott gyökereznek, hogy a 12 hónaphoz képest 3 hónap hiányzik a fejlődésünk energetikai szakaszából. A 9 hónap alatt úgymond a édesanyánkban fejlődve akadálytalanul felvesszük a 9 csillagjegynek az energetikáját, tehát beleszövődik a lényünkbe ez az energetika, ezt ismerjük. Megszületvén gyakorlatilag az történik, hogy mindenki koraszülötten születik, és ha most valaki ezt a műsort hallgatja, akkor, és amit most fogok mondani, belenéz a saját tükrébe,
és meglátja azt, hogy a hiányzó 3 hónap energetikája a családban megjelenik, vagy anya, apa, testvérek minőségében, és hogy velük ezzel nem a személyre gondolok, azzal az energiával küzd a legtöbbet. Miért is? Azért, mert a hiányzó 3 hónap energetikáját nem tudja a fizikai test, vagyis a magzat beépíteni az anyai testen belüli fejlődéskor. Ebből jön létre az, hogy amikor megszületünk, akkor gyakorlatilag idegen energiákat kell elkezdenünk megemészteni, ismeretlenek ezek az energiák, és például a csecsemőknél ezért van a besárgulás, mert nem csak a fizikai táplálékot, hanem az ismeretlen energiát is meg kell tudnunk emészteni. És az emésztéshez elkerülhetetlen a májnak a működése és az epének a működése, és a besárgulás a csecsemőknél ettől a májnak a túlterhelődésétől jön létre. Most akkor nagyon érdekes, nekem 2 gyermekem van, 3 unokám, sok mindent megtapasztaltam ebben a történetben és gyakorlati szinten, és el tudom mondani azt, hogy ahogy percre pontosan eltelik a 3 hónap, gyakorlatilag betelik az a pillanat, amikor úgymond a foganási időszak elkezdődik, tehát a 12 jegy foganási időszak 9 hónap, és jön a következő 3, ugye abból lesz a 12, elérjük a foganási időszakot, azt már energetikailag tudatalattiban ismerjük, és megszűnik mindenféle emésztési problémája a csecsemőnek. Addig nyűgös a gyermek, és nagyon sok szülő nem érti, hogy mi ez az éjjel-nappali ordítás, és mindenki ki van merülve, és nem találják az okát. Hát ennek az energiahiánynak, és ezáltal emészthetetlen energia információnak a következménye. Ez a történet, és ugye ahogy mondtam, ahogy másodpercre a 3 hiányzó hónap betelik, indul újból az az energia, amiben megfogant a magzat, és mintha elvágták volna, gyakorlatilag megszűnik a probléma, mert onnantól kezdve az egész energiatest, az egész lényecske ismeri, egy ismerős energia közegbe kerül át, és akkor a család egy kicsit meg tud nyugodni. No, tehát ugye ettől függetlenül nagyon sok szálon futnak az események, mert egyáltalán ennek a 12 hónapos energetikának a hiánya miatt úgy vagyunk energetikailag, úgy alakultunk energetikailag, hogy a születésünk pillanatában az éppen aktuális energiaszinthez képest az anyukánkkal egy nagyon nagy energiacserét kell, hogy végrehajtsunk, és az előző előadásokból már tudhatjátok, hogy az energia egyenlő magenergia, egyenlő tudatenergia. Ez nagyon fontos, és aki tényleg ebbe elmélyed, az elkezdi megérteni azt, hogy nem az ösztönök keresztül érzi az édesanyja a gyermeknek az ellátásához feltétlenül szükséges impulzusokat, hanem a gyermeknek a tudatenergiája átkerül az édesanyja tudatmezejébe, az édesanyja tudatmezeje a gyermekébe, és gyakorlatilag a gyermeket az anya jelenléte és az energiája megnyugtatja, tehát nincs egy teljes elszakadás energetikailag. Az anya is nyugodt?
Igen, a fizikai különváláshoz képest megmarad egy nagyon-nagyon erőteljes energia kötelék. Tudat energia egyenlő mag energia kötelék. És a későbbiekben konkrétan ez az energia kötelék az, ami életben tart minket, és ez az energia áramlás, ez gyakorlatilag nagyon-nagyon hosszú ideig működik bennünk, napról napra, pillanatról pillanatra, és gyakorlatilag ezek láthatatlan energiaszálak, amin keresztül a magenergia áramlik a két személy között. És ez segíti főleg az anyát és a gyermeket egymásra egyre jobban ráhangolódni, és ezen keresztül érzi az anya azt, hogy a gyermeknek mire van szüksége, a gyermek meg nyugodt, mert minden zsigerébe érzékeli az anyukájának az energiáját és a jelenlétét. Na, de ez az előző adásokban elhangzott tőlem, hogy ugye van egy bizonyos lény, egy szimbióta lény, az elme, aki 3 éves korig mindenkit a Földön kivétel nélkül birtokba vesz, és ez a birtokba vétel, nagyon sajnálom, hogy horrorisztikusnak tűnök, amit mondani fogok, de ez van. Azt is el fogom mondani, hogy miért nem érzékeljük, miért nem látjuk, és miért nem tudunk róla, de maradjunk még annál a pillanatnál, amikor úgymond a gyermeket birtokba veszi az elme, és mivel már a szülők birtokba vannak véve, tehát mindenkinek úgymond a korona csakráján ott van ez a elmének nevezett szimbióta lény, ezért képes manipulálni a szülőt, a szülőn keresztül az energiacsere által gyakorlatilag a gyermeket is képes 3 éves korig mindenképpen egy olyan szituációba hozni, ahol a gyermek megijed. Felnőtt nézőponthoz képest egészen bagatelnek tűnő ijegységek elképesztő sérelmeket okoznak, vagy sérelmet okoz, és gyakorlatilag ott éljük át az első szívtörésünket. Mostanában ez nagyon fölkapott, hogy szívtörés így meg úgy, maradjunk ennél a megfogalmazásnál. Tehát gyakorlatilag az első szívtörésünket, az első olyan traumatikus élményünket, aminek a hatására, az ijegység hatására, ami lehet olyan, hogy anyukát a gyerek, ha fölpillant a homokozóba, nem veszi észre, vagy nem látja, mert ott van egy fa mögött, vagy kicsit arrébb, beszélget, stb. És az elme rögtön küldi azt az impulzust az energiacserén keresztül, hogy eltűnt a világom. De most, bocsánat, ez az Igen? ijegység, ez az első alkalom, amikor félelmet érzünk igazából? Nem, a félelem, amit félelemnek nevezünk, az egy következmény. Mindjárt elmondom, hogy hogyan alakul ki, mert nagyon precízen meg lehet fogalmazni ezt a folyamatot, csak elképesztően összetett, tehát aki most ezt hallgatja, az többször hallgassa meg a dolgot, mert ezt az információt, mert a saját elméje könnyen elhiteti azt, hogy emlékszem azokra a mondatokra, amiket hallottam, és ha újra hallgatja, akkor rájön arra, hogy felére sem emlékszik. Tehát az elmének óriási játéktere van, és elég precíz szakértője vagyok ennek a történetnek, mármint az elmének a viselkedése, működése szempontjából, és én nagyon-nagyon átlátom azokat a játékmezőket, amire
az ember a hétköznapokban álmába se gondol, hogy azt az elme műveli vele. No, tehát kanyarodjunk vissza, tehát megvan az első sérelem, és ez a sérelem, ez akár nagyon durva, de magzati állapotban is megtörténhet, mert az anya képes megijedni magzati állapotba, ami hat a magzatra, a várandós időszakába, és a magzat megijed ugyanúgy. Tehát az a sok hatás őt is éri, aztán 3 éves korig, hát rengeteg olyan szituáció van, ami felnőtt aggyal tényleg bagatelnek tűnik, és mégis egy kisgyermek, aki egy isteni energia burokkal rendelkezik, ettől látjuk olyan fénylőnek a kisgyerekeket, mert egy arany aura veszi körül őket, és ez abban a frekvenciában működik, amiben a tudat gyakorlatilag egy isteni energiamezőbe érzékeli magát, ahol minden biztonságos, nem kell tartani semmitől, sőt, a félelem és a trauma fogalma sincsen jelen ekkor még a gyermekben. Akkor, amikor megtörténik az első sérelem, akkor éljük át azt a rettenetes állapotot, hogy reflexből a koronacsakránk magasságában, körülbelül ilyen magasságban megreped ez az aranygömb, és ki akarunk innen menekülni. El akarunk menekülni ebből a világból, mert ahol ilyen borzasztó fájdalmat és traumát lehet átélni, onnan mi el akarunk menekülni. Tehát a tudatalatti részünk az itt akarja hagyni ezt az egészet. Na de ott van az elme, akit például a Huchu indiánok ugrónak hívnak. Én nem tőlük hallottam és tanultam ezt a dolgot, én külön itteni nagyon magas szellemi szintekről kaptam meg ennek az információját, rendszerét, beavatását, de a lényeg, hogy az elme, aki egy pókszerű lény, abban a pillanatban, amikor a gyönyörű energiamezőnkkel ki akarunk innen menekülni, és ez a tudatenergia részünk, amikor így elindul a kipattant aranyburokból, az az energia részünk, az a tudat részünk, ami gyakorlatilag az összes eddigi életünknek a bölcsességét és tapasztalatát hordozza. Én neveztem el ezt bölcselőnek, ahogy Alice Csodaországban ott van a bölcselő, aki tud mindent. Tehát ezt a bölcselő részünket fölszívja az elme. Ez az energiatartomány igazából az az Isten tudati minőségünk, amivel mi átéljük itt, hogy sérthetetlenek vagyunk. És ezzel ezt az energiatartományt, ami maga a magenergia, egyenlő tudatenergia, ezt szívja föl az elme. Ott éljük át az első tudatvesztett állapotunkat, ugyanabban a pillanatban érzékeljük azt, hogy van jó és rossz. Tehát a szubjektív világunk a tudatba akkor alakul ki. És ebben a pillanatban érezzük azt, minthogyha egy hátraszaltót csinálnánk, és ezzel a hátraszaltóval gyakorlatilag belezuhanunk, ezt energetikailag így lehet átélni, belezuhanunk úgymond a pokolba. És itt érti meg az ember, ha nagyon figyelt, hogy a magyar nyelv egyedül a világon, amelyik arról beszél, és azt mondja, ami a konkrétság. Tehát ez az elme, az egy pókszerű lény,
és kimondjuk azt, hogy belekerülünk a pokolba, tehát a pókolba zuhanunk bele. És ebben a pillanatban is ebben vagyunk, nagyon sokan már nagyon ügyesen ebből a nyákos, energetikai plazmából, pókháló rendszerből már kezdünk kiébredni. Ehhez óriási energia, magenergia, saját magenergia visszagyűjtéses gyakorlatokat kell csinálni, amivel a tudatunkat gyűjtjük vissza, azt hozza létre a belső erőnket, a belső magenergia stabilizálódást, az nyitja meg a látásunkat arra, hogy hogyan is kell valóban a magasabb tiszta tudatú énünket építeni, és az mit jelent? Addig, amíg a magenergiánk szanaszét van, addig gyakorlatilag konkrétan a szellemi tisztánlátásunk sem tud visszajönni, de most kanyarodjunk vissza még az első sérelemhez. Nagyon összetett a dolog, és nagyon nem egyszerűen beszélni erről a folyamatról, de ha ezt megérti valaki, akkor onnantól kezdve fel tudja venni a dolgok fonalát. Ez az Ariadne fonala, ami gyakorlatilag ebből a pókolrendszerből, ebből a labirintusból ki lehet szállni, mert lehet itt mindenféle ayahuaszkás, meg mindenféle szertartásokat végigcsinálni. Gyakorlatilag az elme úgy védi önmagát, hogy te nem is tudod, hogy ő létezik. Ugye van egy ilyen mondás, hogy úgymond a sötét erőnek a legnagyobb cselekedete az, hogy elhitette magáról, hogy nincs. De van. Csak nem úgy és nem olyan. Tehát az első sérelmünknél történik meg az, hogy ki akarunk innen menekülni, fölszívja a tudat, vagyis a magenergiánkat az elme, és ebben a pillanatban az arany gömbünk az így összelöttyed. Mert ugye a magenergiánk jó része az elindult kifelé, elme fölszívta, ő ebből táplálkozik egyébként, tehát ő neki nincs saját élelmiszer forrása, csak a mi energiánk az egyedüli táplálék, amivel ő igazából életbe tud maradni. És ez, amikor így összelöttyed az energiagömbünk, az egy olyan idegen frekvencia számunkra, hogy ott úgy érezzük, hogy ebbe belepusztulunk. Ez a rettegés rettegését hozza létre fogalmi, először érzet, aztán fogalmi szinten. Tehát az, amit mi félelemnek, szorongásnak, rettegésnek hívunk, az gyakorlatilag ennek az aranygömbnek a frekvencia változása, mint egy lufit képzeljük el, amelyik, hogyha telített energiával, akkor kifeszült arany, és egy nagyon érdekes frekvenciája van, egy nagyon magas hertzű sipoló hangja, amitől egyébként az elme irtózik. És ehhez mahinálja, és ehhez provokálja a szülőket, hogy a gyerek a magenergia cserén keresztül tehát meg legyen ijesztve. Tehát azt használja, azt a folyamatot. Nagyon durva, és nagyon meg kell ezt érteni, hogy ez így működik. Tehát akkor, amikor lefonnyad úgymond ez előtte kifeszült energiagömb, az egy olyan rezgés, aminek később azt a nevet adtuk, hogy félelem. Tehát a félelem az nem olyan, hogy én most eldöntöm, hogy nem félek, maximum uralni tudom azt az állapotot, de ha le van löttyenve az energiamezőm, és az a frekvencia van jelen, akkor gyakorlatilag, tehát azt nevezem én félelemnek. Meg lehet ezt oldani, későbbiekben automatikusan megpróbáljuk mi ezt az energiagömböt újból kifeszíteni, csak hogy
úgymond a fizika törvénye alapján működik az elme, tehát ez a pókszerű lény, létrehozunk fölülről lefele egy vákuumot, és azzal tapad gyakorlatilag a koronacsakrára rá az elme. Úgyhogy nem kell a szomszédba menni horrorfilmért, ha ezt megértjük, akkor tudjuk azt, hogy hát elég cifra világba jöttünk be. De ennek is megvan az oka, majd a későbbi előadásokban azokat is kifejtem. Na most akkor, amikor ez a sérelem megtörténik, akkor addig nagyon érdekes, tehát nagyon-nagyon sok információt fogok mondani. Abban a pillanatban a kisgyermeknek a szeme, ami addig ilyen hatalmas nagy íriszű, gyémánt tekintettel néz ránk, konkrétan az írisz összehúzódik. És akkor indul el az, hogy a gyerek ragaszkodik, mint egy matrica az anyukájára, és hihetetlen módon nem is tudja a szülő, hogy mi baja van a gyereknek. Hát tegnap még semmitől nem szorongott, nem félt, stb. Hát ez az első ilyen konkrét tünetegyüttes, hogy a gyermek átélte az első sérelmet. De egyébként tehát nagyon sok, sokat lehet erről beszélni és gondolni, és erre is van megoldás, hál' Istennek a tér-idő megérkezett arra, hogy nagyon komoly szinten meg lehet ezeket a problémákat oldani úgy, hogy egyébként senkit nem lehet megmenteni attól, hogy az első sérelmét ne élje át.